Nicole, welcome here, and thank you very much for joining us. I'm really sorry that we did not have the chance to meet in person. I hope that it will come later, maybe once this COVID thing is over. And I would like to ask you to please, if you can make a short introduction on yourself that I can translate to the attendees. What you do, where are you from, what are your specialties, what's your background, and then I think we can jump right into the presentation. Thank you very much. Thank you, Zsombor. It is an honor to be here with you. I have always wanted to visit Hungary, especially the Puszta, is that right? The steps? Is that how you say it? Puszta, yes. Puszta. I'm an agroecologist. I hail originally from New Zealand, and I'm currently based in Montana. And as an agroecologist, I look at landscape systems as a whole and all the interrelationships and networks between animals, plants, humans, water, climate. Nagyon sok szeretettel köszöntő és mindenkitől, hogy itt lehet, mindig meg szerette volna látogatni Magyarországot, különösen a puszták, ugye, ami a nagyalföldi részeink érdekelték volna őt. Alapvetően agroökológus, aki Új-Zélandról származik, de jelenleg az év nagyobbik részét inkább Montanában, az Egyesült Államokban tölti. Agroökológusként ugye az a feladata, hogy így a termőföld, állatok, emberek, növények, víz, levegő, mindennek az egyensúlyát és az összetettségét egyszerre megpróbálja egy képen nézni, és ezt az egész összetett rendszert próbálja meg elemezni és tanulmányozni. Great work. If you don't mind, if you could stop like after 3 sentences, possible. I don't really want to grab, but just want to give back everything as authentically as possible for the. Yeah. Thank you. Sorry for. I will. Just interrupt me. It's fine. I don't want to, but yeah, it will. So, with today's session, I really do want to focus on the transitions. But as part of transitions, we need to have that foundation of what are some of the considerations that we need to take into our thinking in terms of moving towards a regenerative soil health, low input system. Ugye mai napon az átállásokról lesz szó, az egész átállási periódusról fog nekünk Nicole beszélni, hogy mit kell figyelembe vennünk ahhoz, milyen alapok kellenek ahhoz, hogy egy talajmegújító, környezetkímélőbb, alacsony input felhasználású rendszerre tudjunk meg átállni. And my background was originally in avocados, market gardens, commercial viticulture, so not viticulture, vermiculture and composting. Ugye a háttere az főleg ilyen avokádók, market gardenek, tehát ilyen kiskertekben, illetve vermicomposting, tehát giliszta humusz vagy giliszta komposztálásból jött eredetileg, ezek voltak az ő alapvető ismeretei. And in the last 22 years with my company, Integrity Soils, we work across North America, Australia, New Zealand, and with nearly every sector from turf, horse management to buffalo, to sheep and beef, to viticulture, to cropping. Jó, az elmúlt 22 évben viszont a cégével az Integrity Soils gyakorlatilag Ausztrália, Új-Zéland, Észak-Amerika területén gyakorlatilag minden szektorban, ami a mezőgazdasághoz kapcsolódik, tehát legyen szó akár a gyepekről, a szántóföldi növényekről, szőlészetről, állattenyésztésről, lóversenyről, lótenyésztésről, bölényekről, amiket a képen láttok, majdnem gyakorlatilag az összes szektorban dolgoznak, és vannak partnereik. And in 2019, I published a book called For the Love of Soil, and some of the observations I made of regenerative farmers or producers were the following. És 2019-ben publikált egy könyvet, amely For the Love of the Soil, tehát a talaj szeretetéért címet viseli, és abban említi ezeket a megfigyeléseket, amelyeket a talajmegújító gazdálkodók tesznek. One of the big distinctions I saw change was how people started to see challenges as opportunities. So seeing weeds as indicators or animal diseases as indicating something that they could change. Az egyik nagy dolog az, hogy ezek a gazdálkodók már a kihívásokat, például akár a gyomproblémákat, vagy az állati betegségeket olyan lehetőségként látják, amelyekkel valamit meg tudnak változtatni a rendszerükben. So regenerating landscapes from this industrial model of high inputs, high disease pressures,
low quality requires a paradigm shift in how we think. Ahhoz, hogy ezeket a területeket, amiket most jelenleg ugye a nagyipari mezőgazdasági modell alapján művelünk, tehát sok input, nagy ráfordítás, ugyanakkor alacsony minőségű kibocsátás, ahhoz, hogy ettől elszakadjunk, ahhoz egy paradigmaváltásra, egy szemléletváltásra van szükségünk. So when, I can't remember who said this quote, but John Muir. So when you change how you look at things, the things you look at change. Ugye ez a John Muir idézet, ami azt jelenti, ő mondta azt, hogy ha megváltoztatod azt, hogy a dolgokra nézel, akkor a dolgok, amikre nézel, azok is változni fognak, ahogy itt a dián is szerepel. So what this means when we're working with landscapes is instead of looking for a reactive fix like a chemical, Tehát, hogy igazából ez azt jelenti, hogy hogyha azt nézzük, hogy mondjuk egy területet nézünk, és valamilyen reaktív dolgot, tehát valamilyen reagálni akarunk valamilyen javítással, például egy növényvédőszerrel, or looking at a piece of machinery to solve a biological problem, we look at what is the root cause of this issue. vagy például azt gondoljuk, hogy valamilyen géppel meg lehet oldani egy problémát, ami alapvetően biológiai eredetű. Na, ezek helyett, a dolgok helyett megpróbáljuk magát a problémának a gyökerét, a problémának az eredetét megkeresni. So we ask the question of what would nature do? So if we look at the natural potential of many of your landscapes, how do those landscapes work to harness sunlight energy? Tehát ugye feltesszük a kérdést, hogy mit csinálna a természet. Tehát hogyha azt ezeket a területeket nézzük, akkor például ugye megnézzük, hogy azok a területeink hogyan hasznosítanak például a napfénynek az energiáját. So there's no waste in nature, but us humans seem to like to produce a lot of waste. Ugye például a természetben pedig ugye nincs olyan hulladék ellentétben ugye az emberekkel, akik viszont úgy látszik, hogy tehát mi eléggé szeretünk hulladékot előállítani. These systems are energy efficient. Ezek a rendszerek ugye rendkívül hatékonyak az energiafelhasználás szempontjából. They're biodiverse, and if you consider looking at, if you could find remnant native grasslands, it's not just grass in there. There'll be a huge variety of forbs, flowering species, legumes, incredible diversity just in the plants. Ugye nagyon változatosak ezek a rendszerek, tehát hogyha megnézzünk például egy legelőtt, vagy egy ősgyöpszerű területet, akkor látjuk, hogy ez nem csak fűfélékből áll, hanem különböző gyógynövények, virágzó növények, maguk a különböző pillangós növények is ott vannak, és ezek a magukon a növényeken belül is óriási változatosságot találhatunk. And you'll see in nature we never have bare soil, that there is always some kind of ground cover, even if it's what we call the cryptogams, which are in the deserts. There's still this structure of something that will protect soil. Hogyha megnézzük, akkor gyakorlatilag a természetben sosincsen fedetlen talaj, tehát sosincsen a talaj takarás nélkül. Még ha a sivatagot megnézzük, ott is vannak olyan képződmények, amelyeknek az a céljuk, hogy a talajt megvédjék a különböző behatásoktól. And if you consider modern agriculture, so much of that paradigm is the opposite of how nature works. És hogyha megnézitek, hogy a modern mezőgazdaság hogyan működik, akkor gyakorlatilag egy teljesen ellentétes paradigmát találunk. Tehát minden az ellentetje annak, ahogyan a természet működik. And anytime we work against these principles, it's going to cost us more money and create what we call the unintended consequences. És mindig, amikor ugye ezek ellen dolgozunk, tehát ezek ellen az elvek ellen dolgozunk, akkor az mindig a költségnövekedést fog nekünk eredményezni, plusz ugye jönnek majd azok, amiket nem szándékos következményeknek nevezünk, tehát ezekkel is találkozni fogunk, ezekkel a következményekkel. So these unintended consequences might be increased costs, water quality, climate change, human health, weeds, pests and diseases. Ez lehet például ugye bármilyen hatás az emberi egészségre, a klímára, a vízminőségre, lehet ugye költségnövekedés, plusz ugye ilyen nem szándékos következménye lehet például egy gyom, vagy egy betegség, vagy egy kártevőnek a megjelenése is. I'd say one of the most common questions I get is where do I start?
Ja, általában itt a leggyakoribb kérdés, a leggyakorabban feltett kérdés az, hogy hol is kezdjük. And you could say you would start with observation. És mondhatjuk azt, hogy ugye megfigyelésekkel kell ezt kezdenünk. However, our being gives us our observations. So by being, I mean someone that asks those questions when we're on land, how would nature do this? De ugye maga a létezésünk, vagy a létezés indítja el ezt az egész dolgot, az egész megfigyelést, hogy ott vagyunk a területen, akkor ugye föl kell tenni magunkban a kérdést, hogy ezt a természet hogyan oldaná meg ezt a dolgot. So it's really important that we start to observe and listen to our landscapes and start to pull together the patterns of what we see, what happens when it's really dry, what happens when it's really wet, what's happening at the neighbors. Meg kell ugye figyelnünk mindig azt, ami a területen történik, hogyan állnak össze ezek a minták, mi történik a túlszárazon, mi történik a túlnedvesen, hogyan történik mindez ezeken a természetes területeken. Goal setting is really important. Working with some of my cropping clients, we want soil health no matter what. Or yours might be, I want to ensure I maintain yield and don't lose any profitability. Being really clear about our goals helps frame the decisions we make. A célok megfogalmazása nagyon fontos. Tehát, hogy akár, hogyha mondjuk valakivel dolgozunk, és valaki dolgozik, és azt mondja, hogy ő most a talajegészséget szeretne mindenáron, vagy pedig valaki úgy szeretné elérni ezt a fajta állapotot, hogy a talajmegújítás, hogy közben ne csökkenjenek a hozamai. Tehát nagyon fontos, hogy világos célokat fogalmazzunk meg magunknak, mert ez segít a döntéseknek a meghozatalában. And in the planning process, asking my favorite question, which is why? Why is it that we do these particular practices? And what can often be quite confronting is realizing that we do a certain practice because that's what our father did, or that's what an extension agent's told us to do, and we've never questioned it. So asking those why questions is vital. Ugye föl kell tenni a tervezés fázisában a kedvenc kérdést, a miért tettem, miért csináljuk ezt a dolgot, miért csináljuk azt a dolgot, és néha nagyon kellemetlen tud lenni, hogy az ember szembesül vele, hogy azért csináljuk, mert a szüleink is így csinálták, vagy mert valami szakértő vagy külsős ember azt mondta nekünk, hogy így kell csinálni. Ezeket a kérdéseket végig kell néznünk mindig. I'm a big fan of benchmarking and taking assessment where you're starting, and it's something you'll never regret doing is benchmarking and assessing where am I right now. Ugye nagyon fontos az, hogy mindig legyen egy világos értékelési rendszerünk. Ugye ez a benchmarking ez azt jelenti, hogy ugye legyen egy kiinduló pontunk, tehát legyen egy viszonyítási alapunk, hogy honnan indulunk. Ez sosem fogja az ember később megbánni, hogy világosan meg ott fogalmazva az, hogy honnan indul, világosan felértékelte, vagy értékelte az, hogy jelenleg hol tart, és hogy honnan indul ki. And I have a process that I call the enabling factors, and I will go into that later, but looking at what is it that's putting a drag on your farming system. Ugye van az úgynevezett lehetővé tevő faktorok rendszere Nicolnak, amiről később fog mesélni. Ennek a lényege az, hogy megnézni azt, hogy mi az, ami miatt nem úgy teljesít a rendszerünk, ahogyan szeretnénk, vagy ahogyan azt elvárnánk. And then the important step of taking action. And action may be just doing a trial. So just having one section where you're really going to work through these systems for at least 3 years to see the measurable differences. Nagyon fontos utána, hogy cselekedjünk. A cselekvés az lehet, hogy akár ez csak mondjuk egy kísérleti rész, akár egy kisebb terület, de nagyon fontos, hogy azon a területen legalább 3 évig csináljuk azt, amit csinálunk, hogy világosan látszódjon a különbség a saját korábbi rendszerünkhöz képest. And then we're going to observe again, look at what changes occurred. Perhaps we're going to repeat, but with biological systems and with climate, no season's ever going to be the same. Aztán utána ugye fontos, hogy megfigyeljük azt, ami történt, megértsük, hogy miért történt, és utána nyilván valószínűleg meg tudjuk azt ismételni, de ugye azért azt tudnunk kell, hogy ezekkel a biológiai rendszerekkel, meg itt azért az időjárásnak is nagy hatása van, sosem lesz azért 2 ugyanolyan évjáratunk. So this is the process that I call the 5 M's. So looking at what is it that's putting a drag on success, or what is it that that builds soil health.
Ugye van ez az 5M rendszer, ami angolban kijön az 5M, a magyarban nem jön ki, de odaírtam mellé a gondolatjelöl a megfelelőket. Ugye ez az, ami mutatja, hogy mi az, ami miatt a rendszer nem működik tökéletesen, illetve mi az 5M, ami miatt, aminek köszönhetően hogy a talajegészségünk egyre épülni és javulni fog. Yeah, so your mindset, your management, minerals, microbes, and OM, that's your organic matter. Ja, a gondolkodás, a menedzsment, a tápanyagok, a mikrobák és a száros anyag, ez az 5M, ami amiből ez a rendszer összeáll. And if you're not quite sure, often you'll find it's actually mindset that's your limiting factor. És az ember nem biztos benne, még lehet, hogy a legtöbbször az derül ki, hogy maga a gondolkodás, tehát ahogyan az egész tekintünk, az lesz a limitáló faktorunk. So let's dig into soil. So what I want to talk about is the difference between disturbed soils and healthy soils. Ja, ássunk egy kicsit bele a talajokba, amiről szeretne beszélni, az a bolygatott és az egészséges talajok közötti különbség. So in a disturbed soil, in a teaspoon of that soil, you may have around 5,000 different microbial species. Egy ilyen bolygatott talajban, egy teáskanálnyi talaj mintában körülbelül 5000 különböző fajt lehet megtalálni, 5000 különböző mikrofajt lehet megtalálni. Many of these can be pathogens, and they potentially weigh around 500 kilos per hectare in biomass. És ugye az összes biomasszájuk így hektáronként olyan 500 kg per hektár körül alakulhat, és nagyon-nagyon sok jó eséllyel ebben az 5000 faj közül valószínűleg valamilyen patogén lesz. So what is it that disturbs the soil? It could be, cultivation, machinery, waterlogging, soluble fertilizers, herbicides, pesticides, monocultures, and then natural events. De mi az, ami bolygathatja a talajt? Ugye lehet maga a talajművelés, lehet az erőgépek, munkagépek használata, a vízállás, a tömörödés, a különböző oldható műtrágyák kijuttatása, a gyomírtószerek, növényvédőszerek, monokultúrák, és nyilván lehetnek természetes eredetű bolygató tényezők is, tehát a tűzvész, vulkánkitörés, erózió, árvíz, és így tovább. So if you look at the top part of that list, pretty much everything that disturbs soil and degrades biodiversity is modern farming. De hogyha megnézzük a lista tetejét, és azt mondjuk, hogy ugye mi az, ami leginkább bolygatja a talajt, akkor jól látjuk, hogy, és ugye a diverzitást hátráltatja, jól látjuk, hogy ezek leginkább a modern mezőgazdaságnak az eszköztára az, ami leginkább bolygatja a taljainkat. So we are in an arms race against nature. Tehát gyakorlatilag egy fegyverkezési versenyben vagyunk a természettel szemben. So there's over 300 weed species herbicide resistance, over 500 species resistant to pesticides, and antimicrobial resistance are all on the rise. Ugye több mint 300-nál is több rezisztens gyomfajról tudunk, kártevő fajok közül is 500-nál több rezisztens faj lehet. Ugye itt az antimikrobiális antibiotikum rezisztencia is egyre inkább növekszik, és mindegyik egyre inkább növekszik, hogy itt látható ugye a mögötte lévő ábrán is. The solution to this is not engineering stronger chemicals. So right now they're looking at there's genetic engineering in the US for dicamba and 2,4-D. Yeah, so could you come again for the last sentence? In the US, they are engineering plants to resist 2,4-D and dicamba. Okay, thank you. Tehát ugye a megoldás viszont nem az, hogy egyre komolyabban próbáljuk ezt a génmódosítást csinálni, vagy egyre komolyabban próbáljuk a növényvédőszereket fejleszteni. Ugye most az Amerikában a GMO-nak a következő fejlesztése az, hogy a 2,4-D-re, illetve a dikambára legyenek rezisztens bizonyos haszonnövényfajok, de nem ez lesz a megoldás, hogy egyre jobb és okosabb szereket fejlesztünk. So we could keep going this way, but the solution is not a bigger gun because, that increase is not being targeted by bigger guns. We're not solving these issues with a bigger gun. De nem az a megoldás, hogy egy nagyobb fegyvert próbálunk fejleszteni, tehát ez nem fogja a meglévő problémáinkat megoldani. Instead, we need to be focusing on how is it that we build soil health. So
if we look here in that teaspoon of soil, in a healthy soil, we'll have about 25,000 species. Ugye helyette arra kéne fókuszálnunk, vagy arra kell fókuszálnunk, hogy hogyan tudunk egészséges talajokat építeni, mert ha megnézzük az összehasonlítást, hogy az egészséges talajban egy teáskanálnyi talajminta körülbelül 25 000 fajt, talajlakó fajt fog tartalmazni. Why is this diversity so important? This is your disease resistance, your responses to temperature, nutrients, water differences. So as we see changes in soil, you have a different species that can kick in. Ugye ez garantálja, hogy mindig lesz valamilyen reakció a tápanyagszintek változására, a víz, a hőmérséklet változására, a különböző betegségek megjelenésére. Tehát ahogy ezek a változások érik a talajainkat, biztos, hogy ebből a 25 000 fajból mindig lesz valamelyik, amelyik abban a pillanatban, abban a helyzetben be tud majd ugrani, úgymond és ki tudja fejteni a hatását. The biomass in this soil could be over the weight of 5 Angus bulls under the ground per hectare. Ja, ezeknek a szervezeteknek a tömege pedig egy ilyen egészséges talajban több lehet, mint 5 Angus marhának, vagy 5 Angus bikának a kombinált testtömege ebben a talaj alatti részben 1 hektár területen. And this livestock require management. És úgy ezt az állatállományt is, mint minden állatállományt, ezt is ugye menedzselni, kezelni kell. I want you to consider that the plant outsources many of its essential functions outside of its body. Az fontos figyelembe vennünk, hogy a növény rengeteg funkciót, rengeteg életfontosságú vagy létfontosságú funkciót kiszervez a saját testén, a saját szervezetén kívülre. So its stomach, its immune system, how it listens in, nutrition, all of that happens in that soil system. Ja, mindez, ahogy a növény érez, lát, hall, emészt, az immunrendszere, minden gyakorlatilag a növényen kívül ebben a talajrendszerben található. We had James White on doing a brilliant presentation, but this here is a root tip, and these are those exudates that contain microbiology and sugars and signaling metabolites from the plant to communicate to microbiology. Ugye James White is előadott nálunk még tavaly decemberben, aki szintén sokat beszélt arról, hogy a növény hogyan kommunikál a körülötte lévő talajlakó élőlényekkel, de ez a dia is jól összegzi ugye a növényi gyökérexudátumoknak, a gyökérváladékoknak a működését, amely rengeteg cukrot, különböző metabolitokat, jeladóvegyületeket tartalmaz, amelyek segítségével a növény kommunikál a talajban lévő mikrobiális élővilággal. So beneficial microbes are providing all of these benefits. So they're holding on to and then releasing nutrients. They're building soil structure, they're protecting against pests and diseases, they're breaking stuff down, detoxifying and helping to buffer against a variable climate. Ugye ezek a hasznos mikrobák a talajban mind ellátják azokat a feladatokat, amiket itt láttok a dián, ugye megtartják és elérhetővé teszik a tápanyagokat és a vizet, építik a talajszerkezetünket, védelmet nyújtanak a kártevők és a betegségek ellen, lebontják a lebontani valanyagokat, méregtelenítenek, tehát a szennyeződéseket eltávolítják, és segítenek pufferelni, tehát segítenek mérsékelni a változó időjárásnak a hatásait. So bacteria and archaea. So archaea are the ancient ones, organisms that have been on the planet the longest. They're actually not related to bacteria at all, but they look very similar. Ugye a baktériumok és az archák, ezek ugye nagyon hasonlóan néznek ki, de nem rokonok, de ezek ugye a legidősebb, vagy az archák ugye nevükben is benne van, ugye a legrégebb óta a Földön lévő szervezetek, amelyek a baktériumokhoz hasonlóan néznek ki. So really important for disease suppression, decomposition, nutrient retention, and nutrient cycles, and they are what form the microaggregates in the soil. Ugye nagyon fontosak a betegségek elnyomásában, a lebontó folyamatokban, a tápanyagoknak a körforgásában, és nekik köszönhetően képződnek a talajban a mikroaggregátumok. So they are essential. However, if we end up with too much bacterial or bacterial dominance, it creates the conditions for compaction, for weeds and diseases, and increased costs. Nagyon fontosak, ugyanakkor, hogyha túlságosan is sokan belőlük és baktériumok dominálják a talajainkat, akkor az tömörödést, gyomnyomást, betegségnyomást eredményezhet, és mindezek kombináltan azt eredményezik, hogy nőnek a költségeink, a gazdálkodási költségeink.
So bacterial domination, as a result, we end up with increased nitrates in soil and water pollution. And I know you're dealing with this too in Hungary. We end up with nitrates in plants, which are dangerous for livestock, not good for human health. We see an increase in insect pressures and an increase in frost susceptibility. Ugye a bakteriális dominanciának köszönhetően több nitrát lesz a talajban, ami ugye a különböző nitrát problémákat okozza, ugye a vízszennyezéssel, ami ugye Magyarországon is, meg az egész Európai Unión probléma, plusz a nitrát szint megnövekszik a növényben, ami egyrészt se az emberi egészségre, se az állatok egészségére nincs jó hatása, másrészt ugye maga a növény megnövekedett rovarnyomásnak lesz kitéve, plusz jobban érzékeny lesz majd a fagykárra. So if you see the image on the left, you can see that the property on the right-hand side is not experiencing the same level of frost as the property on the left-hand side. Hogyha megnézitek ezt a képet itt bal oldalon, akkor látszik, hogy a kerítésnek a jobb oldalán lévő zöldebb terület nincs ugyanannyira kitéve a fagynak, nem kap ugyanolyan fagyhatást, mint a kerítéstől balra lévő fehérebb terület. This is all about microbiology and all about plant health. Ez ugye mind a mikrobiológiára és a növényegészségre vezethető vissza. When we have bacterial dominance, we also have soils that are prone to either washing away or blowing away, so soils that erode. Ha bakteriális dominancia van, akkor ugye sokkal nagyobb az esélye a talajeróziónak, tehát akár a szél által, hogy a talajt jobban elfújja a szél, vagy akár az, hogy jobban elmossa a talajt egy-egy nagyobb eső. Ezekben, hogyha ilyen bakteriális dominanciával találkozunk. I haven't got the statistics in front of me, but I know that Hungary loses significant amounts of soil every year. Az ugye nincs előtte a statisztika, de biztos, hogy Magyarországon is elég komoly mennyiségű talajt veszítünk el így az erózió miatt évente. When we get bacterial domination, this is also the germination signal for many of the so-called weeds, particularly grass weeds. So if you're dealing with Johnson grass, then suspect that your soil system is very bacterially dominated. Tehát ugye, hogyha a bakteriális dominancia az elég sok gyomnak ugye jel arra, hogy csírázzon, tehát hogyha például ugye azzal szembesülünk, hogy mondjuk elég komoly ciroknyomásunk van, tehát fenyércirok nyomásunk van, akkor az ugye visszavezethető akár arra is, hogy túlságosan is nagy a bakteriális nyomás a talajon, vagy a bakteriális dominancia a talajunkban, tehát például a fenyérciroknak az elterjedése is a területeken is visszavezethető erre. So what creates these bacterial soils are the disturbance events. So things like your pesticides, your fungicides, nitrogen, and high soluble fertilizer rates. Ugye a baktérium túlsúlyosak attól lesznek a talajok, hogy ez a dominancia úgy jön létre, hogy túlságosan sok icidet, azaz túlságosan sok növényvédőszert használunk, túlságosan sok a nitrogén, illetve túlságosan sok vagy túlságosan magas a műtrágya-felhasználásunknak a dózisa. So we talked about bacteria, now we talk about the fungi. So in terms of biomass, we want equal, if not higher amounts of fungi in the soil. Ugye beszéltünk a baktériumokról, most beszélünk a gombákról is, hogyha a célunk lehet, akkor mindenképpen azt érdemes elérni, hogy ugyanakkora vagy akár nagyobb biomasszát alkotnak a gombák a talajban, mint a baktériumok. And these guys are vital for disease suppression. They retain nutrients, so they hold on to them to stop them leaching. They break stuff down and are one of the main drivers for plant yield and growth. Ja, ezek a gombák segítenek nekünk a betegségek elnyomásában, a tápanyagok megtartásában, tehát ne mosódjanak ki, ne kötődjenek le, legyenek elérhetőek a növény számára, segítenek a lebontó folyamatokban, illetve az egyik fő mozgató rugója a növény fejlődésnek, illetve a növényi hozamoknak az alakulásának. So fungi form the macroaggregates. So these are the large crumb structures in soil. Ugye a gombák felelnek azért, hogy a makroaggregátumok, tehát ezek a nagyobb morzsás, nagyobb rögök kialakuljanak, nagyobb morzsák kialakuljanak a talajban, ugye a baktériumok voltak a mikroért felelősek, ezek pedig a makroaggregátumokért. So if we're seeing erosion and sedimentation, it's due to a lack of active fungi. So this is what holds soils together. Ugye ezek tartják össze a talajokat, tehát hogyha bármilyen ilyen szedimentációt látunk, vagy bármilyen más ilyen eróziót, vagy ilyen problémát a talajban, akkor az mind a gombák hiányára vezethető vissza. They also release
bound nutrients and bound minerals in the soil. So often we find you have minerals in the soil, they're just not available, and fungi play an important role in that. Ugye sokszor látjuk mi is talajvizsgálatokon, hogy magasak a szintek a különböző tápanyagoknál, de közben a növények mégsem érik el azokat. Ezek ugye az úgynevezett lekötődött tápanyagok, amelyeknek az elérhetővé tételében, úgymond a felszabadításában ezek a gombák nagyban tudnak nekünk segíteni. So I just want to share one of the best fence line images. This was taken by one of my team members in Australia on her property after a fire. Szeretném megosztani az egyik ilyen legjobb kerítés egyik oldal, a másik oldal a képet. Ez ugye az egyik a csapatának egyik tagja csinálta Ausztráliában egy tűzeset után. For 14 years they had been practicing adaptive grazing management. A 14 éven keresztül ilyen adaptív vagy ilyen szakaszos legeltetést alkalmaztak a kerítésnek az egyik oldalán. And on the other side of the fence, the neighbors are practicing set stocking and overgrazing. A másik oldalon pedig ugye a szomszédok azok elég komoly mennyiségű, vagy elég komolyan legeltettek, túllegeltettek, ugye a szokásos legeltetési stratégiát alkalmazták ott is. So what I want you to see in this is that the dust only blows on the other side of the fence. Ugye, amit itt látnunk kell, hogy a homok az egyszerűen csak valahogy, a homok itt láthatóan csak a kerítésnek a túlsó oldalán, a homokot csak a kerítés túlsó oldalán fújja a szél. So despite no ground cover, the soil on this side of the fence is sticking together due to the presence of fungi. Ugye hiába nincsen itt ezen az oldalon, a hozzánk közelebb eső oldalon nincsen semmilyen talajtakarás, mégis a talaj egyben marad, ez pedig egyértelműen a gombáknak köszönhető. By focusing on soil health, this happens as well. De hogyha a talajegészségre fókuszálunk, akkor ez is megtörténhet. So they got a heavy rainfall event which sinks into the property on this side of the fence, but on the other side of the fence it sits on the soil surface. Ugye egy elég komoly esőzés után látható, hogy a kerítésennek a közelebb eső oldalán a víz szépen beszivárgott a talajba, még a túloldalon, a tőlünk távolabb lévő oldalon, ott egyszerűen ott marad a területnek, vagy a talajnak a tetején. Ultimately, that water then runs off and takes valuable soil and nutrients with it. Aztán utána ugye végül ez a víz, ami nem tud beszivárogni, ez lefolyik a területről, és értékes talaj részecskéket, illetve tápanyagokat visz majd magával. So our goal is to build a soil that can operate like a sponge, take in every drop of water and be able to hold more water so we don't end up with waterlogged soils. Ugye a célunk az, hogy olyan talajszerkezetünk legyen, ami úgy működik, mint egy szivacs, tehát minél több vizet tud befogadni és eltárolni, és végül ne legyenek ilyen problémáink, ilyen pangóvizes és egyéb más vízgazdálkodási problémával küzdő talajaink. Another interesting thing about fungi is when they take that organic matter, which is carbon, hydrogen, and oxygen. A következő érdekes dolog a gombáról, amikor ugye fogják ezeket a száros anyagokat és lebontják, és ugye ezek a száros anyagok szénből, hidrogénből és oxigénből állnak. 20% of what the fungi produce is water. És 20%-ban, amit előállítanak, az gyakorlatilag víz lesz ezeknek a folyamatoknak a során. So this is one way we can increase our water efficiencies and decrease our risk to dry periods. Ugye így tudjuk növelni a vízfelhasználási hatékonyságunkat, és így leszünk ugye kevésbé kitettek ezeknek a száraz periódusoknak. All right, so feeding fungi. So thinking about how do we get fungi back into the system, they require more complex carbons, what we call the brown materials. Ugye az, hogy ezeket a gombákat hogyan lehet a mikorizákat ugye a saját rendszerünkbe bejuttatni, hogyan lehet őket ide csalogatni, ugye a titka az, hogy a táplálékok azok sokkal komplexebb szénvegyületek legyenek, ezek az úgynevezett barna anyagok, itt láthattok erről egy felsorolást a dián. So this is things like cellulose and lignin, chitin, which comes which is what makes up fungal walls, but also what is contained in insects or shrimp shells or crab shells. Ugye fontos nekik a cellulóz, a lignin, de ugye a kitin is a kitin azért fontos, mert nem csak ugye a rovarokban található meg, hanem maguknak
a gombák sejtfajnak is egy fontos, hogy a gombáknak is egy fontos építőeleme, de ugye ez megtalálható például különböző rákok és egyéb más páncélosoknak a páncéljában is, de ez a gombáknak is egy fontos része. So other materials like stubble or straw, fish hydrolysate is high in oils and it's from deep sea fish. Ugye fontos a különböző szármaradványok, a szalma, a halhidroxilát, ami ugye egy magas olajtartalmú anyag, és ugye az mélytengeri halaknak, vagy a tengeri halaknak a maradványából készül gyakorlatilag, az ugye nálunk kevésbé népszerű, meg ismert ez a történet. So humates are soft brown coals. We use a lot of humates and humic acid, so chemically extracted carbon in our cropping programs is incredibly easy to use in the liquid form. Ugye a humátok, amit például ugye ez a puha barna szénnek, vagy barna kőszénnek felel, ugye például, de ugye ide tartozik például ugye a huminsav, amit szintén az ő programjukban is elég sokat használnak, mert ugye nagyon könnyen elkészíthető és alkalmazható oldott formában, vagy folyékony formában gyakorlatilag a huminsav. Other ways to include to increase your fungal numbers are things like biochar, which is like a charcoal, wood chips, and compost. De ide kapcsolódik ugye még a faapríték, a komposzt, hogy ez a biochar, hogy egy ilyen pirolízis során előállított egy ilyen faszénhez hasonló anyag, ami szintén fontos, vagy fontos tápláléka lehet a gombáknak. So to feed our underground livestock, there's other things like commercial inoculants, seaweeds, milk, sugars, fulvic acid, which is also extracted from these soft brown coals. So there is a range of things that we can include with our fertilizer or herbicide programs. Ugye elég sok olyan anyag van, amit a műtrágyával, vagy akár a különböző növényvédőszerekkel együtt kijuttathatunk, és amelyek táplálják ezeket a föld alatti élőlényeket, tehát lehet akár ugye a fulvósav, alga, tej, különböző cukrok, lehetnek a különböző komposztanyagok, akár lehetnek inokulumok is, tehát kereskedelmi forgalommal kapható oltanyagok, ezek mind-mind olyanok, amelyekkel tudjuk egy kicsit a föld alatti mikrobákat, a föld alatti élővilágot táplálni. So all composts are not created equal. Ugye a komposztok sem egyformák, tehát nem minden komposzt egyforma. If you look at this image, it's at 2000 times magnification. Hogyha megnézitek ezt a képet, akkor ez egy 2000-szeres nagyítása, egy mikroszkopikus képnek. And you see the strands, that's fungi, and different types of fungi have different widths of hyphae, so different widths of strands. És ugye megnézitek ezeket a különböző vonalakat, azok gyakorlatilag a gombáknak a fonalai, és a különböző vastagságú gombafonalak különböző fajtájú, különböző fajú gombákat jelölnek ezen a képen. So the thin ones are a different species from the middle-sized ones. So all those different strands are different species of fungi. Tehát ugye mindegyik, ahol eltérő fonalvastagságot láttok, az biztos, hogy eltérő faj, ugye a közepesen vastag, a nagyon vastag, meg a vékony, ez nem ugyanahhoz a gombafajhoz tartozik. Now if you look at the little blobs, so there's some that are in chains, some that are spiky, some that are stuck together, some that are by themselves. These are all different species of bacteria. Ugye, ha megnézitek ezeket a kis pöttyöket, vagy kisebb blokkokat, amik így egyedül állnak, vagy ilyen kicsit ilyen tüskések, vagy össze vannak ragadva, vagy ilyen láncszerűen vannak, azok meg mind különböző baktériumfajták. Vagy fajok, bocsánat, baktériumfajták. Oh, sorry. It's okay. This is the diversity that we want to see in compost. Ugye ez az a változatosság, amit egy jó komposztban az ember szeretne látni. However, most municipal compost looks like this next image. Ugyanakkor a legtöbb ilyen szennyvíziszap vagy szennyvíz komposzt, tehát az ilyen városi hulladékból, mindenekből létező szennyvíz komposztról szó, az ebből készült komposztok viszont általában így néznek ki. So when buying compost, make sure that you are getting a biological compost test. Amikor viszont az ember ugye komposztot vásárol, akkor legyen biztos abban, hogy ezt a komposztot biológiailag is letesztelteti.
I'm sorry, Nicole, when you say municipal compost, it's not like a slurry compost or something, it's not slurry, it's a sewage compost or something like that. It's just a different green stuff made put together, so like wood chips and leaves and stuff like that when you say municipal compost? So municipal means it's a waste product that like maybe your cities will make compost and then sell it. So it's waste out of cities. Tehát ugye ezek nem csak szennyvíz, bocsánat, akkor én fordítottam rosszul, tehát minden ilyen városi hulladékból összerakott komposztnak az analízisát láthatjuk itt, tehát minden, amilyen városi hulladék, zöld hulladékból összeáll, ugye az látszik itt ezen a képen. Thank you. No worries. All right, so what's the cost of not transitioning? We are seeing so many different pressures on farming now. Ugye mi az ára akkor, hogyha nem állunk át egy ilyen talajmegújító rendszerre? Ugye elég komoly nyomást látunk jelenleg, elég komoly nyomás helyeződik mostanában a gazdaságokra, a farmerekre. This graph is taken from a farmer on a high country station in New Zealand who saw that if he didn't transition, if he didn't start to change something, he would be out of business. Ugye ez egy új-zélandi farmertől származik ez a dia, vagy ez a grafikon, aki azt mondta, hogy ő hogy ez alapján, a grafikon alapján azt látta, hogy ha nem változtat valami, ha nem áll át egy másik rendszerre, akkor gyakorlatilag csődbe fog menni. Through a focus on soil health, he dramatically transformed his financial outcomes. És úgy viszont, hogy a talajegészségre fókuszált, hogy drámaian át tudta alakítani az anyagi helyzetét és a gazdasági eredményeit. So when I talk about these enabling factors, I want you to think of what is it that drives that whole ecosystem. And the first thing that drives plant production is photosynthesis. Amikor ugye azon gondolkozunk, hogy mik ezek a lehetővé tevő faktorok, amikről ugye ő beszélt, hogy ez az ő rendszere, akkor nyilván azt nézzük, ugye, hogy mi a hajtóereje ennek az egész rendszernek. Az első eleme ennek az optimális fotoszintézis. The second place to look is air. Is your soil compacted? Because if your microbes can't breathe, it's just like us, your system's not going to work well. So digging holes, have a look. Do you have compaction? A második eleme ennek a rendszernek az, hogy legyen ugye elég levegő, mert hogyha tömörödöttek a talajink és nincsen levegő, és a mikrobák nem tudnak lélegezni, az ugyanolyan, mint a mi nem tudunk lélegezni, tehát akkor ez a rendszer gyakorlatilag nem működik. Ássunk bele a talajba, nézzük meg, hogy van-e benne elég levegő, van-e valahol esetleg tömörödés. And if you do have compaction, then that's the place to take action. If you are going to intervene mechanically, you still got to think, feed your biology. Ugye, hogyha van benne tömörödés, és be kell avatkoznunk, akkor mindenképpen gondoljunk arra, hogy ha géppel is tesszük ezt, akkor is ugyanúgy etetnünk kell tovább a biológiát, tehát ne csak a gépi, a mechanikai megoldásra gondoljunk ilyenkor. And the next place to look is water. Is water moving and infiltrating through your soil system, or is it sitting on the surface? A következő a víz ebben a rendszerben megnézni azt, meg kell néznünk azt, hogy a víz kellően mozog a talajban, megvan az infiltráció, a beszivárgás, el tudja nyelni a talaj a vizet, vagy pedig a víz ott ül a talajnak a felszínén. Then we look at what's happening with decomposition. If you're coming in the following season to plant a crop, has all that stubble broken down? A következő a lebontásnak a megvizsgálása, hogyha a következő szezonban visszajövünk, vagy a következő főnövényünket elvessük, akkor nézzük meg, hogy az előző növényünknek a maradványai teljesen lebomlottak-e. Then we look at our macro or micro elements. And what's interesting is if you talk to most agronomists, they're going to start you at step number 5. Hogy a következő rész ugye az, hogy a makro és a mikroelemeket is megnézzük, azoknak a szintjét, és ugye ami a vicces a történetben, hogyha az ember beszél az agronómus, akkor általában ugye mindig átirányítják őt, mindig átirányítják a gazdálkodót rögtön az ötödik lépéshez ebben a rendszerben. But photosynthesis, air movement, water infiltration and decomposition are all biological factors. De ugye az optimális fotoszintézis, a levegőnek a jelenléte a talajban és a víznek a beszivárgása, valamint a lebontás, azok ugye mind biológiai folyamatok. So it's important to look at which of your enabling factors is compromised, and then which of those 5 M's needs to be addressed. Ugye meg kell néznünk, hogy melyek azok a faktorok, amelyek ezek közül nem működnek, és melyek azok ugye az 5 M közül, amit ugye felsorolt ott a gondolkodás, a tápanyagok, a szerves anyag, a mikrobák és a menedzsment, ezek közül melyek azok, amelyek nem működnek.
So is it your mindset, your management, your minerals, your microbes, or organic matter? Ugye ezek az 5 amit az előbb én is elsoroltam, ezek azok, amelyek közül valamelyikkel foglalkoznunk kell, valamelyik nem működik megfelelően. In this image here on the left, the issues was a mineral issue, so we addressed the mineral issue and a microbial issue. Ugye itt bal oldalon, amit látok képet, itt ennek az ügyfélnek a problémája egy tápanyaggal kapcsolatos problémát, és a tápanyagok orvoslásával, a tápanyagok orvoslásával és a mikrobiális problémák orvoslásával tudtak rajta segíteni. Within 3 weeks of adopting a program, we broke through that hard pan. És aztán utána ugye adaptáltak egy olyan programot a 3 héten belül, amellyel ezt a képen is látható eketalpot, ezt a tömörödött réteget át tudták törni. Okay, I'm just going to move forward. So think about your soil structure as being a dynamic relationship between your micro and your macro organisms. Ugye a talajra úgy kell gondolnunk, mint egy olyan rendszerben, ami a mikrobáknak és a makrobáknak egy ilyen dinamikus kapcsolati hálója. So you see up there we have a root with a root hair. Ugye láttunk itt egy gyökeret, ugye ott a bal oldalon, ahol ott van hozzá a plant root hair, tehát ugye azt a feladatot nézitek, akkor egy gyökérszőr látható gyakorlatilag. And then the fine strands are your mycorrhizal fungi, which are in relationship with the plant roots, and then they come out and expand into those soil aggregates. És ugye ezek a mycorrhizal hyphae-val jel, tehát ezek a mikrohiza gombáknak a hifái, amelyek ugye közvetlen kapcsolatban vannak a gyökérrel, a növényi gyökérrel, kijönnek, és ugye behálózzák ezt az egész területet a növénygyökere körül. So the small microaggregates are stuck together by bacteria, and then it's the fungi that pull it all together. Ugye a mikroagregátumokat a baktériumok tartják össze, de az egészet egy nagyobb összetartó erőt képeznek a mikorhizáknak a gombafonalai. So I want to show you what this looks like in reality. És szeretném megmutatni, hogy néz ki ez a valóságban, gyakorlatban. So this example was from a friend of mine's property, and the research was done in 2006. Ez ugye egy barátjának a területéről származik, ez egy 2006-os kutatási eredmény. His property is at the bottom right. He was applying compost. He had pasture growing underneath the trees and was not irrigating. Ugye az övé volt, a barátjai volt az a jobb alsó sarokban lévő terület, ahol komposztot juttatott ki, a sorközöket legeltette, és nem öntözte ezeket a fákat. The integrated system on the left, so same soil type, they're just across the hedgerow. They weren't applying compost, they were herbiciding, irrigating, and applying chemical fertilizers. Ugye ez gyakorlatilag egy szomszédos terület, ugyanazon a talajtípuson, ott nem volt komposzt, gyomírtották a sorközöket, és öntözték a fákat. So the difference in carbon just in the top 10 centimeters was 12 tons of carbon, additional carbon in the soil. Ugye, ha csak a felső 10 cm-t nézzük, akkor gyakorlatilag a biológiai szemléletű rendszerben 12 tonnával több szén volt a talajban, mint az integrált szemléletű rendszerben. So what they did is they have a machine that basically takes an X-ray image of the soil, and what you're looking at is the white is the open pore spaces and the black is the soil. Ami volt egy olyan gépük, amivel gyakorlatilag egy röntgenfelvételt tudtak csinálni a talajról, és ugye azt mutatja. So white is the spore space, right? And the black is the soil. White is the pore space, yep. Itt a képen azt látjuk, hogy ilyen fehéres, világosabb színnel van, az maga ugye a pórustér, a talajrészesei között a fekete, az pedig magának a talajnak az alkotó elemeit mutatja. So on the left is the integrated orchard. When they get a heavy rainfall event, that rain just runs off. Ugye a bal oldalon látszik maga az integrált területnek a röntgenfelvételt, tehát látjuk, hogy kevesebb benne a makropórus, amikor ezek egy nagy esőt kapnak, ezek a területek az integrált művelésben, akkor az eső gyakorlatilag lefolyik a területről, nem szivárog be. On the right, when they applied a liter of water, only 600 mils came out the bottom. Amikor pedig ugye a jobb oldalon azt nézték meg, hogy amikor ugye 1 liter vizet öntöttek rá, akkor gyakorlatilag ugye 600 ml kijött az alján. And the water that comes out the bottom was cleaner than the water that went in at the top.
és gyakorlatilag az a 600 ml, amit ugye az 1 literből kaptak, ami ugye alul kijött és átfolyt a pórusokon, az gyakorlatilag, amikor kijött, átfolyva ezeken a pórus tereken, akkor az tisztább volt, mint amikor beszivárgott a talaj felső rétegébe. They then applied a herbicide called 2,4-D, and on the left, when they sprayed it, it sits on the top of that surfaces and then it runs off. Meg ugye 2,4-D-t is kipróbálták, ugye a baloldali képre, ami az integrált, nem komposzttal kezelt, öntözött területek a talaja, hogyha arra jutották ki, akkor gyakorlatilag nem került be a talajba, hanem ott maradt a talaj felszínén, és utána pedig a víz lemosta onnan. When they applied 2,4-D to the right, and then they measured those soils, they could not find any 2,4-D. The microbiology had bioaccumulated and broken the 2,4-D down. A jobb oldali talaj, tehát a biológiai szemléletű gyümölcsös talajra, amikor kijuttatták, és utána megnézték a talajt, akkor nem találták benne a 2,4-D-t, mert egyszerűen a mikrobiális élet, tehát a talajlakó élőlények felhalmozták és lebontották azt a szert gyakorlatilag. So the soil on the right has more air in it than it has soil. This gives it a huge potential to operate as a sponge, holding onto water and not getting waterlogged. Ugye a jobb oldali talajban a nagyobb pórustérben ugye több a levegő, így gyakorlatilag jobban tud úgy működni, mint egy szivacs, több vizet tud ugye elnyelni, és nem lesz ettől pangóvíz, és a terület nem fog a víz rajta, illetve benne megállni. You can also drive on these soils without causing any damage. Plusz ugye közlekedni is lehet, tehát géppel is rá lehet menni ezekre a területekre, amelyeknek jobb pórusterük van, anélkül, hogy bármilyen sérülést, vagy bármilyen károsodást okoznak a talajnak. When they looked at the total connectivity of the integrated property, what you see here is a burrow, and it will be of some kind of insect pest. That might be a cicada or a root weevil. Sorry, what are we looking at now? Sorry, just... That there is a burrow in the integrated, so the conventional, that's a burrow of an insect. It's an insect home. And it'll be some kind of pest. So whatever insect pest you've got in Hungary, that's what that'll be. Oké. Tehát mi megnézték utána ugye a pórusokat, és itt például látszik ezen a keresztmetszeti rajzon, hogy itt látunk egy ilyen járatot benne, ami valószínűleg valamilyen károsítónak, valamilyen valamilyen rovarnak a járata lehet, tehát az is, ez volt kimutatható ebben a talajban. Many of our insect pests thrive in compacted soils and thrive in chemical high input systems. Ugye ezek közül a rovarok közül, amiket mi ugye káros rovarnak ítélünk meg, ezek elég sok tényleg jól érzi magát ezekben a tömörödött talajokban, illetve ezekben a magas input felhasználású gazdaságokban. When they looked at the biologically managed property, 80% of that soil is totally connected. So there's no limitation to air or water movement. Ugye, ahogy megnéztük az előbb, hogy gyakorlatilag annyi összekapcsolt pórustér volt, ami gyakorlatilag valami rovarnak lehetett a járata, az integrált rendszerben, azzal szemben itt a biológiai szemléletükben szépen látszik, hogy gyakorlatilag majdnem a pórusoknak a 80%-a gyakorlatilag egymáshoz kapcsolódik, tele van levegővel ez a rendszer, ez a biológiai szemléletű rendszer. This is key for nitrogen management. Ez ugye a nitrogén kezelésének, a nitrogén gazdálkodásnak is a kulcsa. So how do we move from these high input systems without losing production and profitability? Ugye hogyan tudunk egy ilyen magas input felhasználású, egy ilyen intenzív input felhasználású rendszerről úgy átállni a talajmegújító rendszerre, hogy közben ne csökkenjen a termelésünk, a profitunk, tehát a bevételünk és a hasznunk ne csökkenjen. I always find these graphs really interesting, and you can find these in agricultural areas around the world. I couldn't find one for Hungary. Ugye mindig érdeklődve nézi ezeket a különböző grafikonokat, biztos, hogy van valami hasonló Magyarországon, nem talált olyat, ugye ez most például egy kanadai grafikot mutat nekünk éppen a gazdaságok bevételével, illetve a hitelekkel, importtal és exporttal. What's important to note is that net farm income, so what's received by farmers, really hasn't changed. And this is for 50 years ago, but I think even for the past 100 years, we're not seeing more net farm income coming to farmers. Ugye ami durva, hogy a szaggatott vonalat, ha nézitek, ami gyakorlatilag a legalsó, majdnem egyenes vonal, az látszik, hogy az elmúlt 50 évben
az nem változott, ez ugye a gazdaságnak a nettó bevétele, de azt mondja, hogy ez ki lehetne terjeszteni valószínűleg 100 évre is, tehát nem látjuk a korábbi adatokat, de ez az egy mutató, ami abszolút nem változik a gazdáknak a bevétele. So there's more food being produced, there's more farm debt that's outstanding, and the supply companies are doing just fine. Tehát érdekes, hogy ugye több élelmiszert termelnek, több élelmiszert termelünk, de közben a gazdaságoknak az adóssága csak nő, és érdekes módon közben az ellátó cégek, amelyek ugye ellátják az embereket élelmiszerrel, azok meg tök jól megélnek. So I'm really passionate about putting that money back into farmers' pockets. Ugye nagyon nagy célja, illetve szenvedén Nikolnak, hogy ezt a pénzt, amit ugye nem a gazdáknál realizálódik, az visszakerüljön a gazdálkodók zsebébe. So let's look at how do we reduce nitrogen with no yield loss. Nézzük meg néhány tippet arra, hogy hogyan tudjuk a nitrogén felhasználásunkat csökkenteni, anélkül, hogy a hozamot be kellene áldoznunk. First of all, address compaction. Your number one limitation to nitrogen is air. Először a tömörödést kell kezelnünk, mert a nitrogén felhasználásunknak az első számú gátja az a levegő problémája. So stimulate that biology so that they can fix nitrogen and also release nitrogen, as James White covered with you. Ugye fontos, hogy etessük a biológiát, stimuláljuk, hogy nitrogént tudjanak megkötni, és közben nitrogént tudjanak visszabocsátani a rendszerbe, tegyenek elérhetővé a növények számára, hogy ezt ugye James White is mondta nekünk. So managing your residues is essential to recycling nutrients. They will draw nitrogen out of the soil if they don't have enough nitrogen in the residue. Ugye fontos az, hogy kezeljük a szármaradványunkat, itt elírtuk, bocsánat, hogy újra hasznosítsuk a tápanyagokat, tehát fontos, hogy a szármaradványunk ugye visszakerüljön a talajba, mert abból is tudjuk ugye a talajbiológiát etetni, és így nem a talajból vonják el a létükhöz szükséges tápanyagokat. And then apply nitrogen closer to when you need it, not the process of, say, applying nitrogen in autumn for spring growth. Ugye fontos az, hogy akkor alkalmazzuk a nitrogént, akkor juttassunk nitrogént, amikor arra a növénynek tényleg szüksége van, ne pedig a megszokás alapján, tehát az alapján juttassuk, az alapján időzítsük, ahogy a növényünknek szüksége van rá. You want to do soil and leaf testing before applying nitrogen. What we often find is nitrogen is not your limiting factor. Fontos, hogy a talaj vagy levélvizsgálatot végezzünk a kijuttatás előtt, mert gyakran arra jövünk rá, hogy igazából nem a nitrogén a limitáló tényezőnk. Anytime we have nitrogen in the soil, it's bonded with a carbon. So make sure if you are using any kind of nitrogen, you're going to anchor that and spread it with some kind of carbon source. And we find humic acid to be really useful with applications of nitrogen. Fontos az, hogy ugye tartsuk ott a nitrogént a talajban, ahova kijuttatjuk, hogy ne veszítsük el, tehát próbáljuk meg úgymond lehorgonyozni a nitrogént a talajba. Amit látunk, hogy nagyon fontos, hogy nagyon jól működnek a különböző melaszanyagok, de jól működnek a különböző humált anyagok is, tehát a huminsavés egy nagyon-nagyon jó megoldás például a nitrogénnel együtt történő kijuttatásra. If we do see a nitrogen issue, then often foliar feeds are one way to start rebooting the system. A másik ugye megoldás az, hogyha lombon keresztül rakjuk, bocsánat, egy B-betű kimaradt, hogyha mondjuk lombon keresztül rakjuk ki ugye a nitrogént, tehát az is egy megoldás lehet, hogyha olyan ilyent látunk, amit ezen keresztül tudunk orvosolni. If there is a nitrogen issue, also look at do you have a problem with trace element mobility? So that could be manganese, it could be molybdenum, it could be cobalt. Szintén fontos megnéznünk, hogy a mikroelemek szintjeink rendben vannak-e, ugye főleg amik szerepet játszanak a mangán, molibdén, illetve a kobalt, amik a nitrogén hasznosuláshoz szükségesek, tehát ha nitrogén problémánk van, akkor nézzük meg azt is, hogy ezek a mikroelem szintek rendben vannak-e. So we can also buffer the herbicides that we're applying, and I'd say all of my clients in transition, they use 1 part fulvic acid, or we can use a vermi-liquid, so that's a worm extract, to 4 parts glyphosate. Ugye lehet használnunk különböző anyagokat ahhoz, hogy a gyomírtókat kicsit puffereljük, tehát elég sok ügyfele, aki ebben az átállási periódusban van, az egyrészt fúvósavat ad, 4 rész glifozáthoz a glifozátos kezelések során, vagy pedig ugye lehet ezeket a giliszta humuszoldatot, vagy ilyen különböző ilyen worm juice-okat lehet hozzáadni egy részben.
Nicole, could you also use humic acid for the glyphosate buffering, or you would recommend the fulvic acid? Fulvic, yeah. Tehát ugye alapvetően a fulvósav, nem a humisav, hanem a fulvósav lenne szükséges itt a glifozátos, csak ennyit kérdeztem tőle, hogy a humisav is jó, de itt kifejezetten a fulvósavról van szó. Yeah, we find you can reduce your glyphosate use by 30% with no change in kill. Ugye az eredményük, hogy körülbelül 30%-kal tudják a glifozát felhasználást csökkenteni, úgyhogy közben a glifozát hatásában nem látnak eltérést. If you're trying to do this with other herbicides, just do a spot test because it depends on the mode of action about whether or not this would work with fulvic. Ugye meg kell nézni azért azt, hogyha ilyet csinálunk, akár egy másik növényvédőszerrel, akkor mindenképpen egy ilyen foltpermetezésben próbáljuk először, tehát teszteljük le először, hogy azzal a növényvédőszerrel összekeverve a fulvósavat működőképes lesz az elképzelésünk. So how this works is fulvic acid increases cell wall permeability by 30%. So how well something moves into the cells by 30%. Ugye az a lényege, hogy a fulvósav segít abban, hogy az anyag, amit vele együtt kijuttatunk, az jobban át tudjon hatolni a növénynek a sejtfalán, tehát gyakorlatilag azért lehet csökkenteni 30%-kal a gyomírtók felhasználását, vagy a glifozát felhasználást, mert 30%-kal javítja a fulvósav a kijutatott anyagnak a sejtfalon keresztüli behatolását. And we're also feeding microbiology. És közben még a mikrobiológiát is táplálja az ember. So certain herbicides and pesticide use can be reduced by 10 to 30% just by buffering your pH with the same efficiency. Ugye a bizonyos növényvédőszerek csökkenthetőek 10-30%-kal is a dózisuk, akkor, hogyha a pH-t megfelelően beállítjuk, és így gyakorlatilag ugyanakkor a hatékonyságot kapunk, de nagyon fontos, hogy a permetlének a pH-ja megfelelően legyen beállítva. So look on the chemical companies' sites and they will generally tell you what pH will these chemicals work better at. Ugye sokszor a különböző növényvédőszereknek az oldalán címkén, de az oldalon sokszor lehet, hogy néha csak apró betűvel, de feltüntetik azt, hogy mi az a pH, amin a legjobban működik az adott növényvédőszer. Working with cropping guys, they often report to me that they no longer see the weed pressures that they used to see before they started. Hogy sok olyan gazdával dolgozok együtt, akik szántóföldön dolgoznak, és azt mondják, hogy már nem látják azt a gyomnyomást, amit akkor tapasztaltak, amikor elkezdték ezt a rendszert alkalmazni. And one of the actions is we've lifted functional calcium through stimulating fungi, and they reduce your grass weed pressures. Ugye gyakorlatilag az egyik dolog, amit csináltak, hogy az elérhető kalciumot, vagy a felhasználható kalciumnak a mennyiségét megnövelték, és így az egyszikű gyomoknak a gyomnyomását sikerült csökkenteni. And like everything, we're going to look at how do we address the root cause of whatever the issue is. Ugye a legfontosabb az, hogy mindenre úgy nézzünk, hogy hogyan tudjuk kezelni azt a kiváltó okot, mi az a kiváltó ok, amiből ez az egész eredmény, ez a probléma ered. I was part of a project looking at why these bears were being attracted to a certain weed in this area. And what we found, we did a tissue test and discovered it was a dynamic accumulator and it was drawing in specific nutrients that were attracting the bears. Volt egy olyan projekt, ahol azt nézték meg, amiben Nicole is része volt, és azt nézte meg, hogy azok a medvék miért vonzódnak egy bizonyos növény, vagy egy bizonyos gyomfajhoz, és azt találták, hogy az a gyomfaj az felhalmozott a szervezetében olyan tápanyagokat, amelyek kívánatossá tették utána azt a gyomnövényt a medvék számára. It sounds like I need to translate my book into Hungarian. There's a whole chapter there on how to read your weeds and what are the 6 main causes for weeds. Ugye azt mondja, hogy lehet, hogy le kell fordítani a könyvét majd angolról magyarra, mert azt mondja, hogy van egy komplett fejezet arról, hogy hogyan kell ezeket a gyomokat úgymond olvasni, és van 6 fő ok, amit meghatároz, mint a gyomosodásnak a kiváltó okát. So one aspect that weeds might be drawing in is they might be what we call the dynamic accumulators. So how to test for this is compare your weed with your desired grass and send in a plant tissue test. Ugye az egyik dolog, ami miatt a gyomok jól érezhetők magukat, hogy ilyen dinamikusan akkumulálnak, hogy felhalmoznak magukban
különböző anyagokat, különböző tápanyagokat, és erre úgy jöhettek rá, hogyha összehasonlítjátok a növénymintát, amit vesztek mondjuk az egyik főnövényetekből, itt mondjuk a rossz szerepel ugye a harmadik oszlopban, azt összehasonlítjátok az egyik problémát okozó gyomfajnak a növénymintájával. So looking at this list, we look at where is it significantly different, and you'll see the weed is 3 times as high in calcium and 10 times as high in sodium. Ugye megnézzük, hogy mik a jelentős különbségek, és itt látjuk ugye aláhúzva félkövére kiemelve, hogy a növény, az a gyomnövény sokkal effektívebb, 3-szor hatékonyabb a kalcium felvételében, és sokkal majdnem 10-szer hatékonyabb a nátriumnak a felhalmozásában. The weed was twice as high in zinc, 10 times as high in boron, and twice as high in nitrates. És ugye látjátok, hogy a cinkben majdnem kétszer olyan jól teljesít, több mint 10-szer, vagy körülbelül 10-szer jobban tudja fölvenni a bort, és a nitrát mennyiségben is 2-szer jobban teljesít a gyomnövény a főnövényhez, a roshoz képest. So the weeds correlated with the soil test, which showed low calcium, sodium, zinc, boron, and high nitrates. És ugye a gyomoknak, ennek a gyomnövénynek a növényvizsgálata jól megegyezett a talajvizsgálata, ami kimutatta szinte, hogy alacsony a kálcium, a cink, a bor és a nátrium szint, és közben magas a talajban a nitrát szint. So many weeds will accumulate minerals which are low. The exception for that is sodium and nitrates. És ugye a gyomok közül elég sok fel fogja venni azokat, vagy fel fogják venni nagy mennyiségben azokat a tápanyagokat, amelyek kis mennyiségben érhetőek el a talajban, kivéve ugye a nátrium, illetve a nitrát formák. So they may take up something like copper, which is low in the soil, and then they dump it out their root systems. Ugye például felvesznek nagy mennyiségű ugye rezet, és utána azt ugye kinyomják a gyökereiken keresztül. Yeah, so over time they're actually correcting soils, maybe 100 years. Tehát ugye a hosszú távon, de körülbelül ilyen 100 éves időtávon ugye még javítanak is a talajainkon a gyomnövények, de ugye ez egy hosszú táv, erre nem alapozhatunk. But I'm not that patient. Türelmünk nincsen. Right, so if we want to reduce our pesticide costs, poor soil biology directly relates to insect pressure. Ugye a következő rész a növényvédelmi vagy a növényvédőszer költségének a csökkentése. Ugye a legfontosabb része az, vagy az első rész pontja az, hogy a gyenge talajbiológia az közvetlen kapcsolatban van a rovarnyomással. So we want to focus on lifting plant bricks or photosynthesis. Tehát ugye szeretnénk emelni a BRICS-nek az értékét, tehát a fotoszintézist szeretnénk aktívabbá tenni. Sap pH should be 6.4. A növényi nednek a pH-ját 6,4 körüli értékre szeretnénk beállítani. And I really recommend you get a pH meter, a sap pH meter, so you can test for yourself. Ugye fontos, hogy érdemes beszereznünk egy ilyen pH mérőt, amivel a növénynek a nedvének a pH-ját tudjuk értékelni és értelmezni. So during transition, it's advisable to use integrated pest management or biocontrol agents. Ugye fontos, hogy az átállási folyamatban vagy ilyen biológiai ágenseket használjunk, vagy pedig ugye az integrált növényvédelemnek a metódusait kövessük. So if you are having issues with stubble not breaking down or thatch or decomposition, hogyha ugye olyan problémánk van, hogy például a szalma nem bomlik le, vagy valamilyen problémánk van a lebontással, then we need to go back and look at what is happening with air movement and water infiltration. Akkor ugye vissza kell mennünk és meg kell nézzük, hogy mi történik ugye a levegőnek a mozgásával, a víznek a beszivárgásával. Is there sufficient energy in the form of sugars, which means your bricks? So if your bricks is low, maybe you need to add a little bit of sugar or molasses. Ugye meg kell néznünk, hogy van-e elég energia cukrok formájában, ugye, ami alapvetően a BRICS értékünket mutatja, tehát fontos megnéznünk, hogy ugye elegendő, elég magas ez a BRICS érték. Ha nem, akkor valamilyen módon hozzá kell adnunk a talajhoz, akár mondjuk például melasz formájában. For decomposition, we also need calcium and a little bit of phosphorus. So take a look and see, do you need to use some of those for a hygiene cleanup at the end of harvest?
Ugye meg kell néznünk, hogy egy kis kálcium és egy elérhető foszfor is van, mert az is kell a lebomláshoz. Meg kell néznünk, hogy ezek ugye rendelkezésre állnak, vagy pedig egy kis ilyen higiéniás takarításhoz a szezon végén, a betakarítás után szükségünk lesz erre. Read this book. All right. So there are specific micro and macro elements required for plant defense against insects and diseases. So take a look and make sure that your trace elements are adequate in the plant. There is this book called Mineral Nutrition and Plant Diseases by Don Huber. Ugye javasolja ezt a könyvet megnézni, ami ugye összefüggésben van azzal, hogy mi okozza gyakorlatilag a növényeknek a különböző betegségét, hogy milyen összefüggés vannak a különböző növényi betegségekkel, a tápelemeknek a szintje és a tápelem ellátottság. Ugye van ez a Don Huber könyv, ezt meg lehet szerezni, mi is beszereztük annó. Ez ugye gyakorlatilag a növényi tápanyag ellátás és növénybetegségek. Ennek a magyar címe nem érhető a magyarul, de angolul elég jó kis kézikönyv. Are we forming complete proteins in the plant because that is ringing the dinner bell for diseases and insects? Ugye fontos az, hogy ugye komplet fehérjék legyenek, mert ha nem komplet fehérjék vannak, akkor azok ugye egy elég komolyan oda tudják vonzani a különböző betegségek, különböző kártevőket és kórokozókat. So there's different types of biological stimulants, biological foods, humic, fulvic, even and a little bit of manganese, and even the use of milk that will help to complex those proteins inside the plant. Ugye ezek a különböző biostimulánsok, huminsavak, fúvósavak, vagy akár egy kis mangán, de akár még a tejnek az alkalmazása segített abban, hogy ezek a fehérje láncok ezek bezáródjanak, és komplex fehérjék legyenek, amelyek segítik a növénynek a növénynek a védelmét a különböző betegségekkel, kártevőkkel, kórokozókkal szemben. What we find is that any shift away from a high input system will elicit some kind of positive response. Ugye amit látunk, hogy minden egyes váltás, tehát minden lépés, amivel távolodunk ettől a nagy input felhasználási rendszerektől, az pozitív reakciót vált ki. And all biology affects chemistry, and all chemistry affects biology. És ugye minden biológia befolyásolja a kémiát, és minden kémia hatással van a biológiára. Ugye ez is egy alapszabály. And what we see is most of the issues on farm is due to an excess of nutrients, not a deficiency. És ugye a legtöbbször azt látjuk, hogy a legtöbb problémát a tápanyagnak a túlzott szintje okozza, nem pedig a tápanyagok hiánya. And there's no point trying to force your soils or any of these numbers to be perfect. És ugye nem kell erőltetnünk azt, nem kell arra törekednünk, hogy ugye ezek a számok a talajvizsgálat eredményben tökéletesek legyenek, mert nem érdemes ezzel foglalkozni. So we need to be focusing on a proactive approach, which means we're going to feed your microbes with every pass. Every time you're out in the field, think, how do I feed my underground livestock? Ugye a proaktív megközelítésre van szükségünk, tehát etetnünk kell a mikrobáinkat, amikor kimegyünk a területre, akkor azon gondolkozunk, hogy ezt a felszín alatti ezeket a felszín alatti jószágokat úgymond hogyan fogjuk táplálni ma. So yeah, buffering and reducing nitrogen, replacing pesticides with biocontrols, and the importance of that is that most of those pesticides actually disrupt the plant's ability to defend itself. So it's one of the ones we want to see come out quickly. Ugye fontos az, hogy a nitrogén szintet csökkentsük, illetve azt puffereljük, ugye helyettesítsük a növényvédőszereket, amennyiben lehet ilyen biológiai ágensekkel, mégpedig azért, mert ugye sokszor van az, hogy a növényvédőszerek maguk megakadályozzák már azt, hogy a növény valamilyen szintű önvédelemre képes legyen. So all the cropping guys are working with modifying existing equipment so that they can get some kind of liquid applications into the soil. Ugye fontos az, hogy akikkel dolgoznak, a szántóföldi termelők, azok sokszor ugye úgy módosítják az eszközeiket, hogy valamilyen folyékony anyagot, lehetőleg széntartalmanyagot tudjanak a talajba juttatni minden egyes kezelésnél. Many of these large-scale, low-input cropping operations are using compost extracts or vermicast extracts as part of their program.
Ugye sok ilyen gazdaság, ahol ilyen tehát nagy területen, de alacsony input felhasználással dolgoznak, azok tényleg ilyen különböző komposzt oldatokat, vagy giliszta húz oldatokat használnak a talajnak a kezelésére. Maybe just back to the Don Huber book. So yeah, we have that one in Hungary, but you would say that this is a so you would say that you can find all the necessary steps in order to build a nutrition for the plant that can really make the plant defend itself. So I think that we have just gone through that. Of course, I know that like we have John Kempf making the plant pyramid, the plant health pyramid. So I think this is the same principle for having the nutrition, having the complete proteins, and then the secondary metabolites and that stuff. Mm-hmm. It's not in isolation, you know, so the minerals and the microbiology and the soil structure are all working together. So it's looking at all the parts. Oké. A kérdésem nekem csak ugye arra vonatkozott, hogy ez a Uber könyvből tényleg ki lehet-e hámozni azt, hogy melyik tápelem mire való, mikroelemeket, makroelemeket, mezőelemeket hogyan kell beállítani ahhoz, hogy tényleg jól működjenek a növénynek az immunrendszer, a védelmi rendszerek. Ugye van, ha találkoztatok esetleg John Kempfnek a növényegészség piramisa című alkotásra, azt mi is lefordítottuk annó, de ugye erre mondja Nicole, hogy maga ugye a talajszerkezet, talajállapot, a mikrobiális élet, illetve a tápanyag ellátottság mind-mind összekapcsolni, tehát nem lehet csak tápanyagokkal, tápanyag utánpótlással megoldani ezt a problémát, hogy a növény képes legyen ugye önmagát megvédeni bizonyos kórokozókkal, kártevőkkel szemben. Thank you. Worries. So what we're seeing globally in cropping areas is the increase in biodiversity. Ugye, amit látunk a világszinten mindenhol az, hogy ugye a biodiverzitás folyamatosan növekszik a szántóföldi területeken is. So it could be the use of cover crops or green spaces like your alley crops or wild areas, pollinator plants. Hogy ezek lehetnek takarónövények használata, különböző ilyen zöldsávok, szegélyek, vadlegelők, beporzóknak kedvező növénykeverékek használata, ez mind-mind abban segít, hogy hasznosítsuk a biodiverzitást. For every one pest insect, there's 1700 other types of insects. Tehát ugye minden egyes kártevőre, vagy olyan kártevő rovarra gyakorlatilag jut 1700 másik rovar, tehát gyakorlatilag ilyen arányokról beszélünk. And these non-target insects are providing masses of ecosystem services to producers. És ugye ezek a nem kártevő, vagy nem célrovarok, ezek ugye rengeteg olyan ökoszisztéma szolgáltatást biztosítanak, amelyre a növényeinknek szükségük van. So thinking about agricultural systems more than just the sort of two dimension that we do in cropping, but incorporating silviculture and starting to think in much more 3D structures. Ugye gondolkozhatunk 3D-s képződményekben is, tehát ugye különböző ilyen erdészeti, agrárerdészeti, szilvopasture, ilyen fáslegelők létesítése és egyebekkel, tehát hogy igazából ebből a 2D-s gondolkodásból érdemes átlépnünk a 3D-dimenziós gondolkodásba. And if we ask the question of what would nature do, typically ecosystems function with mosaic patterns. Ugye, hogyha megkérdezzük azt, hogy mit csinál a természet, akkor ugye azt látnánk leginkább, hogy a legtöbbször ugye arra törekszik a természet, hogy ilyen mozaikos mintázatok legyenek. And I understand in cropping it's challenging to think about diversity, but we can encourage diversity through our biostimulants and encourage underground livestock, even in a monoculture. Ugye, de fontos az, hogy ugye nyilván nem tudunk mindig egy ilyen termelési rendszerben, kötött termelési rendszerben arra fókuszálni, hogy a biodiverzitást serkentsük, de fontos az, hogy különböző biostimulátorokkal és különböző technikai megoldásokkal a felszín alatti biodiverzitást serkentsük, tehát azt a biomasszát növeljük és gondozzuk folyamatosan a felszín alatti élővilágot. So we have principles that override. It doesn't give you your practices, it gives you concepts that apply in any landscape. So optimizing plant bricks or photosynthesis
is an essential component of this. Is that plant root able to pump all those sugars and feed microbiology? Ugye vannak az alapelveink, amelyek ugye nem adják meg azt, hogy hogyan kell, tehát pontosan mit kell csinálnunk, de egy elég jó keretrendszert kijelölnek nekünk, hogy milyen gyakorlatokat alkalmaztunk. Ugye fontos a BRICS-nek az optimizálása, vagy inkább azt mondjuk a fotoszintézisnek az optimalizálása, ami ugye az a kérdés, amit föl kell tennünk, hogy képes-e a növény a lehető legtöbb gyökérváladékot pumpálni az alatta lévő talajba, és így etetni a talajbiológiát. Have you got year-round ground cover and a living root for as long as possible? Megvan az egész évben tartó talajtakarás, folyamatosan élő növények vannak a területen, és annyi ideig van élő gyökér a területen, ameddig csak lehetséges. Disturbance is natural, but how do we optimize and then repair any over-disturbed areas that we've created? Ugye a talajbolygatás alapvetően egy természetes folyamat is, de nekünk ezt meg kell tanulnunk, optimalizálnunk, illetve fel kell tennünk a kérdést, hogy hogyan tudjuk javítani azokat a túlbolygatott területeket, amelyekkel problémák vannak. With the goal of reducing inputs over time. Ugye nyilván a cél pedig az, hogy az inputokat lehetőleg próbáljuk meg csökkenteni az idő előre haladtával. And focusing on lifting above and below ground biodiversity and biomass. Ugye fókuszáljunk arra, hogy növelni tudjuk a felszín alatt és felszín feletti biodiverzitást, illetve a biomasszát. And then addressing those limiting factors. És ugye próbáljuk megkezelni a gazdaságunkban lévő limitáló tényezőket. So at the end of the day, the outcomes of what we want to see from a regenerative system are És ugye a végén, amit szeretnénk látni, az eredmények ebben a talajmegújító rendszerben a következők lesznek. an increase in biodiversity, water quality, soil health, greenhouse gas reductions, increase in food quality, profitability and wellness. És ugye növekedni fog a biodiverzitásunk, a vízek minősége, talajegészségünk javulni fog, az üvegházhatású gázok mennyisége csökkenni fog, ami ugye szintén forró téma, az élelmiszer, az előtt termékek, élelmiszerek minősége javulni fog, illetve a haszon és a saját jólétünk gazdálkodóként pedig szintén növekedni fog. And if you're not seeing these outcomes, then you're not regenerating your farming system. És hogyha ugye nem látjuk ezeket az eredményeket, akkor azt nem nevezhetjük egy regeneratív, egy talajmegújító gazdálkodási rendszernek. So thanks for tuning in. This is my book, For the Love of Soil, and in this I cover those limiting factors and how it is that people are achieving these outcomes. Köszönjük szépen, Nicole, a figyelmet. Ugye ez a könyve a felsorolt szolgáltatóknál, könyvesboltoknál meg lehet vásárolni, egyelőre csak angolul, de ebben leírja ezeket a limitáló tényezőket, illetve leírja azt, hogy azok a gazdálkodók, akik ebben a rendszerben gazdálkodnak, hogyan érik el azokat az eredményeket, amikről beszéltünk. So there was a question, I think, in the Q&A. I think it was Witka wrote quite a long note for that. Okay. I will try to go through it. Én nagyon szépen köszönöm a figyelmet én is mindenkinek, remélem élvezhető és használható volt a fordítás. Akkor most lenne itt az a 10 percnyi idő, amikor kérlek szépen titeket, hogy akár a Q&A-be, akár a chatbe legyetek szívesek a kérdést föltenni. Örülnék neki, hogyha bárkinek bárkiben bármi benne maradt, akár konkrét alkalmazási technika, mennyit tesz ebből, mennyit tesz abból, mikor rakja ki, hogy rakja ki, nyugodtan mondjátok és megkérdezzük, és reméljük, hogy kapunk rá egy konkrét választ. So can you read out the Q&A as well? So Yep. Nicole, if I think it's like about compost making and from Vitalia's question, I guess it is like. Yeah. I will translate it to Hungarian. Tehát a Vitkának van egy kérdése ugye arról, hogy a különböző a Nicole könyvében fellelhető ilyen komposztási technológiáknál van egy-két fogás, amiről ugye ír. Gyakorlatilag ugye fontos az, hogy kérdés az is, hogy milyen biológiai indikátor lehetnek a komposztnak, hogyan lehet azokat mérni, valamint ugye hogyan lehet a megfelelő komposztot kiválasztani, illetve van ez a little dusting, én nem tudom itt pontosan mire gondol, de hogyha esetleg itt vagy és még megírod, akkor lefordítom azt is. Ugye ez egy kérdés gyakorlatilag a komposzt készítéssel kapcsolatban. If you can answer to that one, Nicole, I will translate it to the audience.
Yeah, the question was about a little dusting of compost or using compost extracts and what references there are. And this is the exciting part, is we are seeing so much focus in the literature, just even in the last 2 years, on how these principles work in soil. Tehát ugye elég sok, mindjárt rákérdezek, hogy mi ez a konkrét technológia, de ugye elég sok olyat látunk, ami azt mondja, hogy elég komoly növekedés van már csak az elmúlt 2 évben is az egész komposztálásról, mindenről a szakirodalom terén. Could you just elaborate on what this dusting is for the compost? He's just talking about small amounts. So when we're using extracts, we might only be using 2 kilograms per hectare of compost and putting it out as a liquid. Tehát ugye itt az, hogy ugye a komposztnál lehet egész kis mennyiséget is használni, hogy amikor ilyen extraktot használ az ember, akkor ugye gyakorlatilag ilyen 2 kilogramból készítik az 2 kilogramm kioldásából készítik az oldatot, és azt juttatják ki a területre. So you mean you're making an extract, a liquid extract for making a liquid stuff from the compost and spraying that out? Yeah, and the reason that it works is based on the principles of quorum sensing. Okay. And so it's the metabolites that the microbes respond to. Tehát ugye ennek az alapja az, hogy ezek az egészen kis mennyiségű alkalmazásai is a komposztnak, vagy egy komposztból készített oldatnak működnek, az gyakorlatilag ugye ez a quorum sensing, amiről Christine Jones beszélt korábban, de a weboldalukon is van róla 1-2 gondolat Molnár Tamás kollégám tollából, tehát gyakorlatilag az, hogy különböző ilyen metabolitokat jutatunk ki, amelyekre a megfelelő mikrobák tudnak reagálni. So the metabolites are signaling microbiology to switch on, plant diversity to switch on, and stimulating the beginning of that structural soil building process. Tehát ugye ez gyakorlatilag a mikrobáknak is egy jel, a növényeknek, a növényi változatosságnak is egy jel, gyakorlatilag, és erre alapozva lehet egészen kis mennyiségű ilyen anyagoktól is nagy hatást várni. So the next part of the question was, how do we choose the right compost? Yes. Measurements that I use are total fungi to bacteria ratios. I want to see high fungal biomass, protozoa, and nematodes in my compost. Ugye az, hogy a megfelelő komposztot miről lehet megismerni, az az, hogy ugye magas legyen a gomba-baktériumarány, vagy megfelelő legyen a gomba-baktériumarány, magas legyen ugye a gombáknak a teljes biomasszája, legyenek benne ugye a protozoák, illetve ugye a nematódáknak a jelenléte is fontos a Nicole szempontjából, amikor a komposztot értékel. Okay, and would you say the next question from Balázs is that for example, could you how to say that? So could you lose all kinds of fumigation agents when you are transitioning? So you have like some worm problems maybe in your soil, wire worms or something like that. So some kind of soil-borne worm problems. Could you use the different fumigation fumigating insecticides in the system, or what would you recommend? No, so those are the first things that we want to remove from the program. We want to look at what's attracting those wireworms, and then there are really good commercial biocontrol agents for those. Tehát ugye a Balázs kérdésére válaszol, hogy a talajfertőtlenítőszerekről mi a vélemény, azt mondja, hogy nyilván az egyik első szer vagy szercsoport, amit szeretne kivenni a termelésből, tehát amikor egy ilyen átállási rendszer van, mert nagyon fontos lenne inkább az alapokát megnézni, hogy miért vannak ott, és inkább helyette különböző ilyen biológiai ágenseket használni. Én is úgy tudom, hogy elég sok cég készül már a nagyobb közül is ilyennel, amik ilyen különböző biológiai módon oldják ezt meg, ezeket a dolgokat. Laci kérdése ugye, hogy a fúvós, a glifozátos kezeléseknél, illetve mi a legideálisabb pH. So when you're saying that Nicole, you are using the one part fulvic acid to 4 parts of glyphosate, right? So would that work even with kind of low glyphosate ratios? So for example, 3 liters per hectare or even lower? Yeah. What's your experience? What's the average rate of glyphosate in your system, for example? I think some of these guys are down to like half a liter. Half a liter, okay. But they've worked to get there gradually. But year 1, you can reduce it by 30% and then just keep an eye on it. It's about having
biological system functioning. Ugye a Laci kérdésére válaszol a fúvósav, azt mondja, hogy van már olyan ügyfél, aki csak ilyen fél literekkel, és az ahhoz kever fúvósavval csinálja, de ugye azt mondja, hogy tényleg az első évben akár egy 30%-kal is lehet csökkenteni a megfelelő fúvósav mennyiség hozzáadásával. Tehát ugye nyilvánvalóan ezt általában is úgy szokták mondani, hogy ugye kiveszi az ember a glifozátból azt a mennyiséget, és a helyére fúvósavat tesz, de ez az 1-4 arány is szerintem egy megfelelő iránymutató lehet. And do you know what's the normal pH, for example, in your system for spraying the glyphosate, or do you have any? It's 4.5. 4.5. And then dicamba and 2,4-D also operate in that 4.5. acid environment. Yeah. Tehát ugye ez a 4 feles pH az, amit belül is, ugye a dikambár is, meg a 2,4-D is azt mondja, hogy ebben a savas közegben működik a legjobban. Tibi kérdését fogom feltenni, hogy mikor hizek fejlődését gátolják a műtrágyák. What's your opinion on wood fertilizers stop mycorrhizal development? Or so when you use lots of fertilizer, do you set back the mycorrhizal development in your soils? Predominantly your phosphate fertilizers, so even 20 kilos of MAP per hectare will set mycorrhizae back. Okay. Tehát ugye azt mondja, hogy a foszfortúsos műtrágyák, tehát különösen mondjuk azt mondja, hogy akár már 20 kg MAP műtrágya is hátráltatni tudná, vagy vissza tudná fogni a mikorhizátnak a fejlődését a talajban. You're not talking about phosphorus content, it's MAP content, right? So 20 kilos of MAP. Yeah, which is not phosphorus content, right? So it depends on your soil type. Yeah, which is like 10 kilos, yeah. Tehát ugye itt nem foszfor mennyiséget, tehát nem 20 kg hatóanyagról beszélünk, hanem 20 kg mapról, tehát 20 kg 12-es, 52-es mapról van szó, tehát gyakorlatilag majd a 10 kg foszfor is sok lehet a talajban ahhoz, hogy a mikorhizátnak a fejlődését gátolják. Megyek át gyorsan a chat ablakba, és akkor igyekszem azokat a kérdéseket feltenni. I will go to the chat window and we'll ask those questions, right? Yeah. Péter kérdése ugye, hogy a fúvósavat gyomírtóhoz használni, huminsavat pedig a gomba, rovarölő vagy folyékony nitrogénhez. The question is, Nicole, would you use humic acid, for example, for any kind of insecticide or fungicide, or maybe mix it with liquid nitrogen? Would you use that one? Or where do you see the place of the humic acid in this program? So I normally think of humic acid for humus and fulvic for foliar. Oké, ez ugye elég egyszerű a dolog, tehát ugye a huminsavat azt a humuszhoz, a fulvot pedig a levélen keresztül, tehát a foliárhoz, tehát ez egy elég ilyen komoly ökölszabály, tehát minden, ami akkor ezek szerint a talajra kell, abba a huminsav, és ami a levélen, az fulvosabb. So everything that you put on your soil, you spray on your soil, inject in your soil, you would use the humic, and what you put on the leaf, you would use the fulvic. Tehát igazából ez egy elég jó, tehát humint a humuszhoz, fulvot pedig a levélre alkalmazná. Peter is also asking about the milk, so how do you incorporate milk in this system? You could use it as a hygiene cleanup, so after you harvest. You could use it if you're seeing high nitrates in your environment and spray it in season. And it's going on as a foliar at about 40 liters per hectare. Ugye a tejnek a használatára azt mondja, hogy ez egy ilyen higiéniás, tehát egy ilyen higiéniás takarítás, egy ilyen fertőtlenítés, mondjuk akár egy betakarítás után, hogy a túlságosan is nagy nitrátszinteket látunk, de akár évközben is lehet, és ilyen 40 liter per hektár dózissal javasolja ezt nekünk Nicole. So when using the compost tea, what's the average dosage, for example, for a winter wheat? So what's the liter per hectare, and how do you do the treatments? So for example, in one treatment or separate treatments? So we're always doing a seed treatment and always putting something down the drill. It might be 5 to 10 liters in total, and generally a worm extract for that concentrate. Okay, but so the 5 to 10 liters would be for the seed. No, I was just giving you time to translate. Oh, but... sorry. I will do. Tehát ugye Csaba kérdése volt, hogy a komposztát mennyit tesz ki búzára, hogy osztja el, ugye alapvetően használ ugye egyszer a csávázásra komposztát, utána használ a következő metódus az lesz, ugye, hogy használ a vetéselegymenetben, az körülbelül egy 5-10 liter mennyiséget a vetéselegymenetben, és akkor innen folytatjuk.
And then we probably do a mid-season foliar, and that's normally, you know, this question on rates very much depends on the quality and concentration of your product, right? But we're normally, you know, around 100 litres is actually going on per hectare in the growing season. Probably around boot stage. Tehát igazából másik az, hogy ilyen kalászolásnál, vagy egy szezon közepén még egyszer még kirakja, ugye nyilván attól is függ, hogy mekkora mennyiség, vagy milyen minőségű komposztálunk van ebből, de általában az, hogy ez ilyen 100 liter körül mennyiség is lehet akár. A másik ugye Csabinak kérdése, hogy körülbelül mennyi komposztot használ 1000 liter komposzt elkészítéséhez. And for example, for Nicole, for Korea, for making 1000 liters of compost tea, what would be the amount of the compost that you would use to brew it? Again, it depends on the quality. So I look at it in terms of color. So I want a really, really dark color. And the minute that it changes color, I'm going to pull that compost out. Tehát ugye a színre nézed az, hogy nagyon sötét színűt akar, hogyha ugye ez elkezd világosodni, akkor ugye abban akkor ugye kiveszi belőle a komposztot, tehát ugye körülbelül az exakt számot nem mondott erre. And when using the molasses, do you use a molasses directly sprayed, for example, as a foliar? Mm-hmm. Tiny amounts. We're talking like 250 mils. Right, people often put too much molasses on. Even like as a hygiene cleanup, I might use a liter, but not much. And yeah, I'll be mixing it with other things, because if you're going to do something, do some other things, you know. And for the foliars, you said 250 mils, right? So a quarter liter. Tehát igazából melasz lesz, hogy az embereknél túl sokat használnak, azt mondja, hogyha csak ilyen higiénés beavatkozás, így a szezon végén, gondolom akkor is csak egy liternél nem többet a melaszból, mert azt mondja, hogy az emberek alapvetően sokat használnak, ha csak levélre, akkor azt mondja, a hektárnál csak ilyen 250 milli, tehát egy ilyen elég kis mennyiségről beszélünk ilyenkor. And I wrote up there what the biocontrols for insects are. So there's Bavaria bassiana and Metarhizium anisplay. And those are fungi that eat insects. And so they are commercially available. For soil treatment, right? For soil, if you wanted it as a foliar treatment, then you'd use Metarhizium. Because it is specific, whereas Bavaria is not. So Bavaria will kill bees, but Metarhizium doesn't. They use Metarhizium to control varroa mite on bees. Oké. Tehát ugye beírta ide a biokontroll, a chatben látjátok, ugye van az a Metarhizium, illetve a Bavaria, ugye arról beszélt, hogy ugye ezeket főleg ilyen különböző rovaroknak a karban, vagy a korlában tartására lehet ugye alkalmazni. Annyi volt, hogy ugye, so you would use the Metarhizium on the leaf, right? And the Bavaria not. We are, but we are making sure we're putting it on with some kind of, like a fish hydrolysate helps it to enter the plant quickly, and then we get really good control because those organisms live inside the roots like an endophyte. Okay. Tehát ugye ezek ilyen endofita-szerű képzőmények, ugye mondta, hogy a Metarhiziumot azt lehetne tenni, itt leírva a nevét, lehetne tenni akár a levélre is, szerintem a másikat nem, mert aztán ugye bántana például beporzó rovarokat, de fontos, hogy valamilyen olajos közeggel, például ezzel a halhidrosziláttal legyenek kiutatva, hogy gyorsan bejussanak a növény szervezetében, alapvetően ilyen endofita módon élnek. Tehát igazából, ami kérdés volt még itt hirtelen, nézem már is, hogy mi jött még. Okay. I think that we are almost done. So you would say that you could use like this soft brown coals, like for humic acid and fulvic acid for almost all of the treatments. So humic for the soil treatments and fulvic for the foliar treatments. So that's a basic stone or basic element of your system, right? In the transition, and just because they're easy to use for cropping. Yeah.
Tehát ugye, hogy a Ildi kérdés, hogy azért a dudalit szén, tehát a leonardit, huminsav, ez mehet mindenhez, ugye nyilván, tehát a huminsavot inkább talajra, fúvósavot inkább levélre. And would you say, Nicole, that for stubble decomposition, would you recommend using molasses or something like that? Or what for example, if you have a I don't know, high yielding crop like a high yielding wheat, and then you have lots of straw on the field. What would you use in order to make sure that the decomposition is a bit is more efficient? It depends on the price of some things. Like we've used calcium nitrate with some humic and molasses. It's going to give you that bit of a nitrogen hit, bit of calcium, bioavailable, but it just depends on price. And the other thing with the humics is that they bind to any ag chemicals that are sitting around. And what we find is if you don't use those humate type products in your transition, you can actually get a flush of chemical release and see crop declines. Ugye azt mondja, hogy hogyha kell mondjuk ilyen szármaradvánnyal probléma, vagy lebomlással, ugye a kálciumnitrát is ugye egy jó megoldás lehet a huminsavval kezelni. Ugye a huminsavban nagyon jó az, hogy ugye hozzá kötődik ezekhez a talajban lévő különböző kemikáliákhoz, és hogyha huminsav nélkül használjuk, akkor lehetnek olyan problémáink, hogy ugye ezek a talajban lévő szármaradványok károsíthatják a növényeinket. And can you Nicole, use fulvic acid and humic acid in the same tank mix? So for example, when you have a 4-leaf or a 5-leaf corn and you want to make sure that you get some fulvic acid on the corn leaf and some humic acid, so that would work? Yeah, and if you look at compost and vermicast, they contain both fulvic and humic acid. I mean, soil contains both fulvic and humic acid, yeah. Sometimes the concern of applying it too late is that humates can stain your product, you know that. Okay. Tehát ugye ami a kérdés, ugye, hogy a fúvó huminsavat lehet, mert hiszen a talaj is tartalmazza ugye mind a kettőt, ugye a komposzt is elbírja, meg ezek a különböző giliszta humusz készítmények is elbírják, tehát lehet igazából ezeket egyszerre használni, ugye annyi, hogy a huminsav az ugye, hogy mit tudom én, olyan terményre tesszük ki, amivel később piacra kell mennünk, akkor ugye az foltot hagy, tehát azzal kevésbé csináljuk. Egy utolsó kérdés fogok én feltenni Edith, hogy az algakészítményekről mi a véleménye, és utána szerintem zárjuk is az eladást. Nicole, one last question is, what's your take on the different algae foliars, so folio fertilizing with alga? What's your opinion on that one? What's your question? It's like the algae foliars. Foliars is containing different Ascophyllum nodosum and all these kind of things. Like a chelator, is that what you're saying? Yes, like kelp, like a kelp. It's not like just a chelator. It's like for example, applying kelp as a foliar. Would you use that? I'm a big fan of using kelp really with the seed, because one of the things it really promotes is root growth, root penetration. And obviously you've got bioavailable trace elements and growth promotants in kelp. So I think it's better with the seed, but yeah, I mean, as a foliar, there's still benefit there. It's obviously a price point, you know, looking at the cost. Okay. Tehát ugye azt mondja, hogy ezt az algás készítményeket mondjuk főleg inkább lehet, hogy már csak a pénzügyi megfontolásokból is inkább arra használná, hogy a magra tenni, hiszen azt mondja, hogy akkor ott fejtené ki a hatását, és segítene mondjuk nagyon sokat a gyökeresedésben, de lehet természetesen a levélre is alkalmazni ezeket, de ő inkább azt mondja, hogy a magcsávázásra, a vetőmag felületére vinné fel ezeket. But you could apply like 100 grams as a foliar in the growing season would still be beneficial. Mi azt mondja, hogy körülbelül egy 100 g-nyi is hektáronként egy nagy növekedési szezonban az is akár elegendő tudna lenni ehhez. All right, I think we have a wrap up here, so all the questions were answered. So awesome, perfect. Awesome. I will just say a few words for a goodbye in Hungarian, and then I think we can close the video, right? Köszönjük szépen mindenkinek, hogy itt voltatok, reméljük hasznos volt az egész elmúlt 3 előadás is.
Remélem, hogy megtudtatok mindent, minden kérdésre választ kaptatok. Természetesen az előadás hamarosan elérhető lesz a csatornán is, úgyhogy vissza tudjátok nézni, ha lemaradtatok, vagy kérdést még egyszer meg szeretnétek nézni. Remélem az én fordításom is elégedettek voltatok, és igyekszünk természetesen, ahogy engedi majd a helyzet, visszanyergelni a különböző terepi bemutatókra, a farmlátogatásokra. Reméljük, hogy tavasszal lesz már lehetőségünk személyesen találkozni. Köszönjük szépen Nicolenak, hogy itt volt. Thank you, Nicole, for taking your time and for guiding us through your system and answering all our questions. It was very, very useful, and thank you very much all the pro tips for the transition period. And we really hope that one day we will be able to welcome you in Hungary and meet for a seminar or presentation or a soil health conference. We're going to sneeze. Hay fever. There's so much dust here right now. All right. Thank you, everybody. I really appreciate you inviting me. This has been an awesome experience. And yeah, thanks to great facilitation. Thank you very much. All right. And take care, and hope to welcome you someday on our pustas. And then we will be able to show some of the Hungarian farms around. All right. Thank you. Have a great day. Thanks for being with me. Bye-bye. Bye, everybody. Köszönjük, hogy itt voltatok. További szép estét mindenkinek. Sziasztok. Köszönjük szépen.